Ráckeve Budapesttől mintegy 50 kilométerre a Csepel-sziget déli részén, a Ráckevei-Duna partján, Pest vármegye Ráckevei járásában helyezkedik el, mely utóbbinak székhelye is. Közel 11 000-es népességgel rendelkezik. Itt található a Ráckevei-Duna ág legdélebbi, gépjárművel is igénybe vehető hídja, az 1896-ban épült Árpád-híd. A híd eleinte csak szétszedhető fahíd volt. Többször is elrombolták vagy felrobbantották, és mai állapotát az 1993-94-es átépítéssel nyerte el. A Savoyai kastély a város egyik égköve. A kastély Savoyai Jenő részére készült a 18. század elején. Savoyai halála után a birtok a koronáé lett és elvesztette eredeti szerepét. Raktárnak és magtárnak is használták. 1960-as évekre már annyira romossá vált, hogy az 1970-es években felújították. Ma szálloda működik benne. A csónakos piacon minden héten, szerdán és szombaton tudnak a vásárlók válogatni az őstermelők termékei között. Akár több ezer ember is megfordul a piacnapokon itt, hogy friss zöldséget, gyümölcsöt, húst, sajtokat vagy palántákat vásároljon. Itt a piacsétán útvonalán található a hajómalom, melynek ötletét 2006 őszén kezdeményezték, a város történelmére visszaemlékezve, a jelképünk volt és lehetne gondolat mentén, ugyanis régen a település 5 darab helyi hajómalommal rendelkezett. A régi városháza tornya messze kimagaslik Ráckeve házai közül. 1901-ben épült a torony, és 1973-ig működött itt az önkormányzat, ami akkor még tanács volt. 1973-tól különböző hivatalok működtek és működnek is, a torony azonban a turistáké is lett. Kiváló panorámát nyújt a legfelső szint az odalátogatónak. Magyarország egyetlen gótikus szerb ortodox temploma található a városban. Ma is álló templom 1487-ben került felszentelésre. A templom az úgynevezett szerb porta része, ami kőfallal körülvett, és itt találjuk még a paplakot, a barokk harangtornyot, 2 mellékkápolnát és egy több mint 200 éves kőkeresztet. A református templommal közös téren, tőle jobbra áll az 1517-ben épült, Keresztelő Szent János katolikus barokk templom Ráckeve szívében. Előtte helyezkedik el a János Vitéz díszkút. A díszkút alapját egy legenda képezi, miszerint Petőfi János Vitéz alakját egy ráckevei jobbágy fiúból lett huszárkapitányról mintázta. A díszkút tetején János Vitéz és Iluska alakja látható. A tér másik oldalán található református templom neogótikus stílusban, Tiszakécskei templom mintájára épült 1913-ban, idén tartották 110. évfordulóját. A város fürdőzési lehetőségeket is kínál bőven. Az Aqualung termálés élményfürdő közel 5 hektáros területen biztosítja a pihenni vágyók kikapcsolódását és gyógyulását. A fürdő területén 1040 méterről tör fel a 47 Celsius fokos kevei gyógyvíz. A természetet magukhoz közelebbnek érzőknek kiváló felfrissülési lehetőséget nyújt a vadkacsaszabad strand homokos vízparttal, ami rendelkezik büfékkel, játszótérrel, röplabdapályával, nagyszerű rálátással szembe a városra, és még számos olyan szolgáltatással, amivel az ember igazán kikapcsolódhat a mindennapok monotonitásából. Ráckeve városa hangulatos utcáival magába foglalja a városi nyüzsgést, történelmet és a kikapcsolódást. Érdemes meglátogatni egyszer legalább mindenkinek ezt a gyönyörű dunaparti várost.